Vigyázz! Akkor Tisza Lúca szól a nóta speciál a Lacinak a születésnapjára, és küldeni a drága szép felesége Marika, és a két fia, a Lacika és a Rafael, és ebben a nótával kívánnak neki boldog születésnapot, sok erőt, egészséget, boldogságot, hosszú életet, mindig a jóba, Lacikát, te mi baktálé? Most kérem az Isten, tiszta igaz szívvel, azaz, gyógyítson meg engem, ne fájjon a szívvel. Ne fájjon a szívvel, azaz, ne fájjon azaz, ne fájjon örökre. te mi baktálé? Hány is fog, amíg élek, még a szívem vérzik téged. A Laci mondja, te mi baktálé? Ne találtak téged, meghalok én érted. Meghalok én érted, Azaz, elraboltad már a szív, azaz, elraboltad a szívem. Arra kérlek téged, azaz, add nekem a szíved, add nekem a szíved, add nekem örökre. Add nekem örökre, a Laci mondja a Marikának, ne fájjon a szív, azaz, ne fájjon a szíved. drága szép családjának, te mi baktálé? Hadd tudja mindenki, szeretlek én téged, Azaz, szeretlek én téged, te vagy az életem. Te vagy az életem, azaz, de te vagy a végzet. a Laci bennel, te mi baktálé? Te vagy a végzetem. Akkor mindig a Lacinak a születésnapjára, drága szép családjától. Legyél szerencsés, mindig csak a jóba. Na,